De hogy te az LMP-vel, én az SZDSZ-el, azzal egyébként szemben álló politikai alternatívát próbáltunk megvalósítani, amikor ők még bőven fideszesek voltak, meg oda szavaztak. Hadházi Ákos felkérdezi Vadai Ágnest az ellenzékiségről, aki akkora Fidesz ellen volt, amikor még Hadházi be se lépett a Fideszbe. Lehet falusi disznóvágó bunkónak hívni ezt az embert, de a hétköznapi emberek nem csak azt látják belőle, hanem azt is, hogy mindenféle alternatívák vannak. Közben pedig az ellenzék azt gondolja, hogy intellektuális fölénye van, szerintem a jelentős részben ez nem megalapozott, és ráadásul becsmérli azokat, akik nem így gondolják. Amikor először elhangzott a minden mindegy, a minden mindegy fogjunk össze, most nem erről kell beszélni, hogy. És nem vágta senki szájba az illetőt, hogy de ne hülyeskedjünk már, akkor mik vagyunk és kik vagyunk. Kordobontásan az a bajom, hogy egy buborékban történik. Mint hogyha nem gondolná a jelenlegi ellenzék, hogy neki egyébként van bármiféle bázisa ebben az országban, vagy ereje. Lesznek vállaltan meleg fideszes politikusok, meg közszereplők. Azokat a konzekvenciákat nem lehet levonni, például, hogy aki azt mondta, hogy vezessük be az idősek vásárlási sávját a boltban, az hülyeséget mondott. Nem tudna kiállni egyetlen fővárosi vezető sem azt mondani, hogy elnézést, hogy az embereket kizártuk a Margit szigetről, abban nem volt igazunk. Ha valamire szükség van a negyedik kétharmad után, az az, hogy azokkal az emberekkel vitatkozzunk, akik kirakták azt, hogy hashtag maradj otthon, akik Márki-Zay Péterre szavaztak az előválasztáson, és akik minden reggel várták azt, hogy mikor fog a Momentum kordont bontani. Egy nagyon izgalmas beszélgetése ezt Ceglédi Zoltánnal, remélem meghallgatjátok. Ugye egy év telt el nagyjából, kicsit több mint egy év az országgyűlési választások óta. Most persze lehet arról beszélni, hogy milyen az ellenzék helyzete most, de szerintem kicsit érdemes egy évet visszatekinteni, mert arról olyan kevés szó esik, hogy akkor miket mondott az ellenzék. És emlékszem, mert olvastam az akkori bejegyzésedet, hogy volt szó erről, a ki ül be a parlamentbe, ki mit vesz föl, ki az eskünek melyik részét mondja, melyik részét nem mondja. Hogy te hogy gondolod, hogy sikerült-e bárkinek, vagy vannak-e olyan szereplők, akiknek sikerült a úgynevezett rendszerhez való viszonyát megváltoztatni az előző ciklushoz képest? Szerintem érdemi változás ebben abszolút nincsen. Tehát, hogy erre az időszakra visszatekintve tökre összefolynak majd a különböző ciklusok, egy-egy új érkező tud majd bármiféle különbséget hozni, hogy na akkor már volt a Momentum, akkor már volt a Mi Hazánk, akkor már ők Mi Hazánkosok, nem Jobbikosok voltak, de úgy fognak rá emlékezni, már most is egy csomószor a Momentumosokat úgy kérték számon, hogy valamit miért nem szavaztak meg, vagy szavaztak meg a parlamentben, mondjuk 2021-ben, mert akkor úgy emlékeztek, hogy ott vannak. Ez nincs. Ezt az egész beülő sztorit, ezt meg annyira végtelenül kellemetlennek gondolom, mert a végeredmény az, hogy mindenki beült. Tehát az összes nagy harcos, az végül fölveszi a fizetését. A kedvencem az, és ezt nem kapta föl a sajtó, hogy minap a volt pártelnököd, Hadházi Ákos, bement a parlamentbe, és ugye, ha jól értem, ő arra tett ígéretet, hogy nem fog beülni a parlamentbe. Ezért aztán, ha jól láttam, egy nagyon hosszú szavazást, meg kell kapni a fizetését, be kellett menni, azt végigállt, és le is fotózhatta magát, hogy ő nem ül be a parlamentbe, ő beáll, ami ugye az ígéretét nem szegi meg, hiszen csak áll és nem ül. Tehát, hogy ennek aztán az égvilágon semmi relevanciája nincsen, nem hogy Mékúton vagy Felsőszentivánon, hanem szerintem már Budapestnek nem azon másfél kerületében, ahol ilyesmire odafigyelnek. Tehát, hogy ez szerintem egy teljes kudarc, és hogyha nem lenne ilyen aranyhal a memóriája a közélet nyilvánosságnak, akkor most például megkérdezni azokat a szereplőket, akik olyan nagyon-nagyon-nagyokat vitáztak kerületet. Hát az említett Hadházi Ákos, nem végig róla fogok beszélni, ugye ő arra hivatkozva nem ült be a Momentum frakcióba, vagy nem állt be oda, hogy a Momentum az megalkudott, az lepaktált a Fidesszel, mert hogy ő átvette a mandátumát és letette az esküt, majd 22 másodperccel később elkezdte fölkérdezni Kövér Lászlót, hogy hát ő miért nem tehette még le az esküjét. És nem merül föl senkiben az, hogy ez az egész cirkusz azon kívül, hogy aznap este az Egyenes Beszédben erről lehetett kiabálni, mire volt jó. Igen, ez számomra egy ilyen problémát okozott, mert szerintem a politikában annak van szerepe, hogy az ember dolgokról mit állít, és akkor van a következménye. Tehát ugye, hogyha a választáson nem lehet legyőzni a Fideszt, akkor nem lehet
másnap pártot alapítani, amely egy választáson elindul a Fidesszel szemben. Sőt, felszólítani a már létező pártokat, hogy itt az új párton fogjatok velem össze, különben fideszesek vagytok. Pontosan, illetve hogyha a parlamentnek nincsen semmi értelme, akkor pontosan ugyanannyira nem lehet elfogadni a jegyzői posztot, mint amennyire nem lehet bemenni és szavazni. Amúgy most Hatházi Ákos pont azzal kritizálta az egész ellenzéket, hogy a Varga Judit bizottsági elnöki posztját megszavaztuk, én is megszavaztam, hogy tehát az egy 30x éves parlamenti szokásjog, hogy amikor le vannak osztva a parlamenti szerepek, hogy egy párt, a Fidesz, a saját embereit hogy cseléli, azt támogatni kell, mert az az ő belügyük. Ugyanúgy, ahogy ők se szólhatnak bele abba, hogy mi melyik képviselőnket rakjuk melyik bizottságba, ez egy nagyon régóta létező ilyen alapjátékszabály. Szerintem nagyon nehéz elvárni a másiktól, hogy miért szegi meg a játékszabályokat, ha te mindig meg akarod szedni. Hát meg, ha találjak valami közöset kettőnkben, olyasmiben, amiben abszolút nem értettünk és nem értünk egyet egyébként, hogy tudnélik, és ez már nem csak Hatháziról szól, hanem az összes ilyen felkérdező szereplőről, hogy mondod, hogy mi volt régen, meg nem oly régen, azért Hatházi Ákosnak még a NER Fidesze is jó volt egy darabig, és jó páran ilyenek vannak. Tehát, hogy a Fidesszel való összjátékot fölhánytorgatni, akár neked, akár nekem, aki te, mondom, tehát mi ebben nem értettünk egyet, de hogy te az LMP-vel, én az SZDSZ-el, azzal egyébként szemben álló politikai alternatívát próbáltunk megvalósítani, amikor ők még bőven fideszesek voltak, meg oda szavaztak. Tehát, hogy nem lehetne, hogy nem. Tehát nem ezzel, és nem téged, nem engem, nem minket kritizálnak? Meg hogy először mondanak valamit arról, hogy ők mit szerettek abban a Fideszben? És csak utána beleállni ebbe, hogy nem szabad egyáltalán ezekkel az emberekkel, akiknek nekem még megvan a telefonszáma, nem szabad semmilyen módon együttműködni. Illetve szerintem az legitim, hogy valaki valamit csinál 10-ben és 13-ban úgy gondolja, hogy az már rossz, ami történt. Tehát szerintem lehet ilyeneket mondani, csak akkor reflektálni kell arra, hogy nem én voltam az első partizán, meg a legkeményebb. Van ez a neofiták dühe, hogy újonnan bejön a vallásba, és mindenkinél jobban tudja az ortodoxiákat. Ez ugyanez, hogy Hatházi Ákos felkérdezi Vadai Ágnest az ellenzékiségről, aki akkor a Fidesz ellen volt, amikor még Hatházibe se lépett a Fideszbe. Tehát, meg hadd hozzak be egy másik elemet is ide, és ez pedig megint csak az általad, meg általam képviselt ügyektől elméletileg messze állna, hogy tudnélik, azért mégiscsak tehát a parlamentről hadd gondoljam már azt, hogy ez egy komoly hely. Hogy az nem egy instasztori helyszíne vagy háttere. Hogy egy picit hadd szeressen már azt az épületet, azt az intézményt, azokat a falakat, azt a funkciót, amivel nem tegnap ruházták föl ezt a helyet, ahol nagyon fontos dolgok születtek, hogy egy picit hadd gondoljam már azt, hogy lehetne méltónak is lenni ahhoz, hogy ott mennyi minden történt már a megelőző évtizedekben. Hogy komolyan venni ezt, egy egészen kicsit legalább, ahhoz képest, hogy nincs értelme semminek, és mindig csak pont annak van értelme, hogy a fizetést, meg a pártalapítványnak, meg a frakciónak a pénzt azt megkapjuk, meg lehessen parádizni a tévében, meg a benzinkártya, meg az iroda, stb. De az összes többi az nem számít. Bocs, én ezen mind kívül vagyok. Én állampolgárként az adóbefizetéseimmel járulok hozzá, hogy ez finanszírozva legyen. Én hadd várjam már azt, hogy amikor valaki bemegy a parlamentbe, akkor minimálisan komolyan veszi azt, hogy mire van számva az az épület, különben nem kritizálhatom a Fidesz sem amiatt, hogy mennyire semmibe veszi az alapvető elvárásaimat, legyen az jogi, legyen az kulturális, legyen az bármilyen, azzal kapcsolatban, hogy hogyan alkotunk jogot Magyarországon. Persze, hogyha nekünk probléma az, hogy milyen agyzsibbasztó felszólalásokat tesz a Fidesz, ami tényleg néha olyan, mint hogyha tehát a mesterséges intelligencia, ugyanaz a 6 panel van különböző módon reciklikálva, akkor ezt csak akkor tudjuk ezt az elvárást megfogalmazni, ha mi nem azt mondjuk egy törvényvitában, hogy cöf, és akkor ez egy 444 címlap, majd a kolléga föl fog hívni, hogy miért bántom, de mindegy, ezt így gondolom, tehát hogy cöf, és akkor ez egy jó gag volt, hogy ez egy parlamenti felszólalás. Csak akkor nincs azzal probléma, hogy Dömötör Csaba tényleg egy ilyen higgadt robot nyugalmával elmondja 66-odjára, hogy Gyurcsány és a bukott baloldal, mert a kettőnek az intellektuális értéke ugyanaz. Meg ugye mihez képest műveljük ezt? Tehát én most végignéztem a legutóbbi alkalmat, amikor Orbán Viktor válaszolt az országgyűlési képviselők kérdéseire. És alapvetően kétféle metódust láttam. Volt az egyik, aki megpróbálta jól megmutatni Orbán Viktornak és a közösségi médiának játszva is, stb. És abból indult ki, ami ott egyébként szokott történni, és Orbán iszonyatosan fölképelte már mint verbálisan ezeket az embereket. Mert hogy ő nem ez az iskola. És volt a másik, aki pedig
a tekintetben készült vitára, hogy van egy állítása, hogy szerintem milyen lenne a jó politika, és ott pedig tényleg vita történt, és meg is állapították, most csak egy példát mondok, Harangozó Tamás, aki az egyenruhásoknak, talán a rendőröknek, egyebeknek az üdülőiről beszélt, és ő neki az volt az állítás, hogy ez nem csak üdülő, hanem ez szükséges ahhoz, hogy az emberek el tudják végezni a munkájukat, az Orbánnak meg az volt az állítás, hogy az állam ne tartson föl ilyeneket, adunk nekik fizetést, majd abból elmennek nyaralni. És ott az egyik esetben itt az történt, hogy két politikus vitázott annak mentén, hogy mit gondolnak a világról, a másikban az ilyen gegelésekben meg az történik, hogy ott az Orbán és 30 sok év rutinjával lenyomja ezeket az embereket. Igen, ez azért, mert egy nálunk lévő vagy belső vita meg, ami nekem is sok ambivalenciát okoz, ez a rendszer ellenzék, kormány ellenzék kérdése. Hogy nekem az a véleményem mostanában, hogy azért tudott ilyen meggyőzően nyerni valójában mindig Orbán Viktor, mert egy rendkívüli helyzetet teremt, ahol azt mondja, hogy a kormány nem a kormányváltás a kérdés, nem az a kérdés, hogy ki fogja a költségvetést megszervezni, meg az államigazgatást megszervezni, hanem a normál időhöz képest van egy rendkívüli idő, és ezért föl sem merül az, hogy kormányváltás legyen, mert a rendkívüli időkben ez nem merül föl, vagy a migráció miatt, a háború miatt mindig valahogy a téridő komplexumból kiemeli nagyon ügyesen az a választást. És hogyha a tétben nem próbálunk meg egy másik tétet belőni, mint ő, akkor senki sem fog minket komolyan venni. Nem tudunk rendkívülibb helyzetet teremteni, mint a X napja rendkívüli helyzetben lévő kormány. És tudom, hogy ez sokaknak ilyen megalkuvásnak tűnik, meg majd mit fognak kommentelni, de ha nem azt mondjuk, hogy valójában a tétje csak annyi a választásnak, hogy mi jobban fogjuk elkölteni az adót, vagy jobb költségvetést csinálunk, vagy emeljük a szociális dolgozók bérét, ha ennél egy ilyen drámai tétet fogalmazunk meg, akkor ugyanazt mondjuk, mint ő egy szinten, és azt meg mindig ő fogja megnyerni. Szerintem az Orbán rendkívülisége az csak egy résznek szól, mint üzenet. Tehát, hogy az nagyon jó füst vagy paraván, és alkalmas arra, hogy a sajtóban lefolytatott vitákat azokat dominálja, alkalmas arra, hogy nehéz helyzetbe hozza az ellenzéket, de valójában az Orbán nem ezzel nyer. És az ellenzék ezt nagyon nem hajlandó tudomásul venni. Szerintem az Orbán azzal nyer, hogy persze nagy bajok vannak, de holnap is lesz fűtés, holnap is, ha megnyomod a villanykapcsolót, akkor kigyullad a körte, hogy holnap is valahogy, de járni fognak a buszok, vonatok. Tehát, hogy van egy olyan hétköznapi kormányzás menedzsment, amire ő most már 2010 óta képes, és egyrészt az embereknek volt egy olyan élménye 2010-et megelőzően, hogy napról napra oda-vissza sikerült rángatni ezt a dolgot, én ebbe lehetek a tekintetben önkritikus, amennyire egy kormány, kisebbi kormánypárt sajtóreferensének ebben felelőssége van, De hogy az emberek azt megélték, hogy milyen az, amikor tényleg nem lehet tudni, hogy mi lesz holnap, ehhez képest van az Orbán, aki azt mondja, hogy bízzák rám a szabadságukat is, bízzák rám a jogaik egy részét is, nézzék el nekem azokat a stikliket, vagy akár nagyobb bűnöket is, amiket elkövetek, mert ez az ára annak, hogy menjenek előre a dolgok. És szerintem az ellenzékben sokkal inkább ezt nem látták az emberek, hogy... Korábban megkérdeztem a Facebookon, provokatíve, hogy ki az ellenzék, és akkor még volt Egyesült Ellenzék, azért mondom, hogy korábban történt, ki az ellenzék gazdaságpolitikusa. És biztos tudnám mondani valakit, aki eladható az ellenzék gazdaságpolitikusaként, de jellemző az emberekre, hogy nagyon fölháborodtak nyilván az első szokásos reakciók, hogy nem erről kell beszélni, bomlasztó, jól fizet a Fidesz, stb. De a kedvencem az volt, mikor valaki beírja, hogy kedves Zoltán, felháborítónak tartom, hogy ön úgy tesz, mint ami nem is hallott volna Pestnék Mária zitáról. És érted, tehát, hogy annál nagyobb csődjelentés nem kell, hogy egy egyébként valóban felkészült, de rohadtul nem politikus közgazdászt, aki az ellenzék nyilvánosságában sokat szerepel már jó ideje, még egyszer mondom alappal, azt tudja ő is csak oda tenni, és még föl is van háborodva, hogy én nem erre gondoltam. Tehát azért az Orbánnál ehhez képest Nagy Márton vitatkozik Matolcsi Györggyel, de ehhez képest még ott van Varga Mihály is, és mindenre még Orbán is rátesz mindenféle gazdasági elképzeléseket. Tehát, hogy lehet falusi disznóvágó bunkónak hívni ezt az embert,
De a hétköznapi emberek nem csak azt látják belőle, hanem azt is, hogy mindenféle alternatívák vannak. Én az ellenzék helyében ennek kimunkálásán dolgoznék. A rendkívüliség az meg persze, az tud fontos lenni, de szerintem a kormányzás hibáira takar rá a Fidesznél, és inkább azzal kell foglalkozni, hogy mi az, ami nem megy. Mert egy csomó minden ebben az országban nem megy, nem működik. Közhelyes leszek, bemész egy kórházba, kimész egy vasúti pályaudvarra, azt se értem, én nem csináltam meg soha az ellenzék. Annyit kéne csinálni, kimenni valamelyik fejpályaudvarra, ott eltölteni az aktivistáknak 2-3 órát, és csak annyit jegyzetelni, hogy mennyit melyik vonat, mennyit késik. Én csak egy dologra visszatérve, hogy igazából az az állítás, hogy annyira nem rendkívüli a helyzet, hogy a MÁV neki, tehát hogy ne tudja kevesebbet késni. Ez a valójában az állítás. Hogy én, mi értjük, hogy háború van a szomszédos országban, ettől még a MÁV lehetne jobb. Ja. Szerintem ez a ellenzéki hozzáállás, legalábbis az én hozzáállásom, hogy meg lehet nézni, és nem szeretem ezeket a... nagyon-nagyon rosszul csinálja a magyar sajtó ezeket a regionális összehasonlításokat, mert egy-két dolgot mindig kiemel, de mondjuk Lengyelországban a vasúti közlekedés tényleg sokkal profibb, mint a magyar, pedig nem egy érdemben GDP per capita fő jobb helyzetben lévő ország. De a másik, ami talán szerintem érdekesebben, és utána majd ezt az ilyen ellenzék helyzete dolgot kicsit átérnék másra, mert ez, hogy mondjam, ilyen demotiváló tud lenni, hogy az az állítás szerintem nem fogalmazódott meg senkiben, akivel én beszéltem politikusok közül, hogy a bukás egyik oka az is volt, hogy intellektuálisan sokkal satnyább dolgokat mondtunk, mint az ellenfelünk. Tehát ez, amit mondtál, ez nem tudom, hogy ez a disznóvágó valamilyen ilyen, igen. Tehát szerintem nem észrevenni, hogy amit a Fidesz csinál, az egy ilyen európaian beágyazott ideológiai folyam része, hogy ez az európai pártrendszereknek a válságából kijövő dolog, amire nagyon ügyesen ráültek, hogy nagyon sokat fizetnek azért, hogy külföldi dolgokat érdemben megértsék. Sokkal jobban értik a nyugatot, mint azok, akik Magyarországon le akarják másolni. Egyszerűen több tudásuk van arról, hogy milyen viták folynak Nyugat-Európában. És közben pedig az ellenzék azt gondolja, hogy intellektuális fölénye van, szerintem a jelentős részben ez nem megalapozott, és ráadásul becsmérli azokat, akik nem így gondolják, és ez a kettős, ez azért nagyon rossz egyszerre. Péter, az általunk említett parlamentben Jakab Péter az ellenzék akkori megmondó sztárjaként fölállt, és közölte Orbán Viktorral, hogy még Orbán Viktorból is lehet a börtönben Orbán Viktória. Ez egy olyan megjegyzés, amit bármikor máskor tett volna, nem a jelenlegi ellenzékhez tartozó szereplő, vagy akár a korábbi Jobbik, akkor tele lettek volna az ellenzéki sajtó címlapjai azzal, hogy az ember takarodjon a közéletből, mindenki pontosan értette volna, hogy miről szól. Itt meg lett ünnepelve. Arról volt szó, hogy ez az ember, ez milyen fantasztikus, mert hogy ő jól megmondja, erre van szükség, igazi nagy kihívás a Fidesz számára, és amikor voltak a miniszterelnök jelölti viták, akkor az derült ki, hogy ennek a fickónak tényleg csak azt a 40 másodpercet állították be, és csak azt gyakorolta be, de azt nagyon, amit a TikTokon meg egyéb helyeken be lehet vágni. És nekem van egy roppant gonosz blokkom a Duma Színházban, hogy melyik politikusra mit kéne tenni mindannyiunk üdvére, és az állításom, hogy például Jakab Péternek csak akkor kellene utalni a havonta fizetést, hogyha bemutatja az olvasójegyét, hogy abban a hónapban éppen hány könyvvel és miként végzett. És hogy tényleg az a probléma, és ez nem tegnap kezdődött, meg nem Jakab Péterrel, hanem azokkal, akik egyébként magukat az ellenzéki szürke állománynak, meg intellektuális bázisnak gondolják, hogy ez amikor először elhangzott a minden mindegy, a minden mindegy, fogjunk össze, most nem erről kell beszélni, hogy. És nem vágta senki szájba az illetőt, hogy de ne hülyéskedjünk már, akkor mik vagyunk és kik vagyunk, ha ezek sem. Hogy mik vagyunk mi és mit gondolunk a világról, mit kínálunk az embereknek, a szavazóinknak, hogyha mi mondjunk azt, hogy ne gondolkodj, hogy nem fontos, akkor miben vagyunk jobbak azoknál, mint akiket kihívtuk. És hogy igen, állandóan meghallgatni azt, hogy nem szabad fanyalogni, hogy nekem a mantrám az ellenzéki, legutóbbi ellenzéki kampányban a mennyi lesz az áfa kérdés volt. Azt ezerszer megkérdeztem.
éreztem, hogy oké, értem, tényleg, szerintem borzalmas, hogy 27% Magyarországon az áfa, az, hogy a dolgok drágák a boltban, nagyon drágák a boltban a dolgok, az többek között abból adódik, hogy ennyit elkér belőle az állam. És igen, igazságtalan az, hogy ez sokszor a legszegényebbeket sújtja, stb. Oké, ez a kritika, fogalmazzuk meg. Mi az ajánlat? Tehát miért szavazzanak rátok? És nem tudott kijönni a teljes kampányban, 6 pártból, meg a 7. miniszterelnök jelöltből egy nyomorult szám. Hogy akkor ez mi? Hogy akkor ez hogy fog kinézni? És akkor azt mondom, hogy meg lehet úszni ezzel, hogy mi azt mondjuk, hogy az alapvető élelmiszerek áfáját vigyék le, vagy szüntessék meg. Oké, mik az alapvető élelmiszerek? Mennyi tartozik ebbe a körbe? Mennyi lesz az áfa? Most nem arról kell beszélni. Az emberek ültek otthon, és ugye két benyomásuk volt. Az egyik, hogy valóban Orbán Viktor háború ellenes, az ellenzék meg háborúpárti, most fogalmazzunk így, ami persze nem igaz, de ezt súlykolta belőlük a propaganda, és a másik, nagyon is jogos érzésük az volt, hogy jelenleg van valamilyen kormányzás, és ennek nem akarnak alternatívát állítani. Most nem akarok belemenni a Márki-Zay Péter, illetve Márki-Zay Péterné és az ellenzéki problémalkotásnak a probléma körébe, mert ez majd a Politika Történeti Intézet feldolgozza 20 év múlva. Az egy, nem csak erre nem volt válasz, valójában az adórendszer legfontosabb kérdésére, hogy több kulcsos vagy egy kulcsos adó legyen, megválasztottunk egy olyan jelöltet, én nem, aki azt gondolta, hogy jó az egy kulcsos adó. Úgy, hogy az ő neki a bázisát adó pártok, azt hiszem egyet leszámítva, de tulajdonképpen szinte mindegyik, azt gondolta, hogy az egyik legsúlyosabb probléma Orbán Viktor gazdaságpolitikával az, hogy én ugyanazon a kulcson adózom, mint aki minimálbért keres. Na most ez egy olyan világnézeti kérdés, amit nem nagyon látok megoldhatónak egy ilyen politikai, hogy mondjam, politikatechnikai módon. Egy dologra vissza akarok térni, mert nagyon ritkán dicsérem őket, hogy az intézményes Magyar Meleg Mozgalom szépen korrektül megszólalt az Orbán Viktoriázás dologba, ami egyedül voltak vele, de az egy korrekt dolog volt. És akkor itt most rátérnék a Momentumra, és szeretném egy kicsit védeni őket, mert ezt ritkán szoktam, hogy én nagyon súlyosan kritizáltam a kordonbontást, de azt látom, hogy abban a helyzetben, amiben ők vannak, ha én ott ülnék a Momentum tanácsadó testületében, nem biztos, hogy a Momentum elnökségülésen azt mondtam volna, hogy fiúk, lányok, ezt ne csináljuk. Az ő helyzetükben, amikor egy párt arra szerveződik, hogy a Telex és 444 kommentelőinek legyenek a politikai otthona, akkor meg kell felelni az elvárásainak a Telex és a 444 kommentelőinek. Önmagában nem tartom azt egy amorális dolognak, hogy valaki ezeknek az embereknek politikai képviseletet akar biztosítani, mert hát mindenkinek kell párt. Én nem az vagyok, de ettől még lehet ezt is csinálni, és ezen belül ennek egy volt talán valamennyi értelme, és az pedig, hogy megpróbálták összekötni az oktatással, az meg legalább egyfajta reflexiót mutatott arra, hogy össze akarják kötni egy létező, valós ellátórendszeri problémával. Most ennyit tudtam magamból kisajtolni Momentum dicséretben, de te hogy látod, hogy részben az oktatásügy, részben a Momentum és az oktatásügy miért nem lett egy siker az elmúlt pár hónapban? Hát nézd ide, azért az LMP genezise a 2009-es LP választás, amikor az LMP 2,6-ot, az SZDSZ meg 2,2-t szerez. Az SZDSZ-nek akkor pont az volt a stratégiája, hogy csak mi volt kiírva a plakátokra, van-e 200 ezer plusz szabad egy demokrata. Szabad demokrata szavazó. Azt gondolta, az akkor még lényegesen izmosabb létező liberális közvéleménynek, sajtónak, egyébknek az igényei mentén megvalósítani, hogy akkor jó, csak velük foglalkozunk, jól megijesztjük őket a Jobbikkal, előadunk egy e tekintetben tényleg nagyon szubkulturálisan dekódolt programot, és az pont elég lesz arra, hogy bejussunk. A felese lett meg annak, ami lett volna. És aki ehhez képest fogalmazta meg magát, mint az LMP, az ugyan szintén nem ért el a küszöböt, de megelőzte a semmiből zöldmező, szó szerint zöldmezős beruházásként az SZDSZ-t. Nekem a kordobbontáson az a bajom, hogy egy buborékban történik. Tehát, hogy ott konkrétan odahívják azokat a sajtótermékeket, akikre hivatkozva, hogy ők nem tudnak kérdezni Orbán Viktortól, akikre hivatkozva ezt megcsinálják, akik meg ezt megírják aztán. Na de hát, ha összeadom az összes elérését ezeknek a sajtótermékeknek, és megpróbálom megnézni, hogy kik azok a lehetséges szavazók, akik ebből biztos szavazók is el is mennek,
abban nincs benne az 5%. A Momentumnak meg 10 kéne, hogy ne legyen kínos, hiszen ugye legutóbb fiatal parlamenten kívüli pártként nulla előforrásból csináltak egy kétmandátumos szereplést. Tehát nekem ezzel a fő gondom ez, hogy szerintem a hatékonysági szempont sem érvényesül. Szerintem becsapják magukat. És az meg egy külön probléma, és nem velük kapcsolatban kritikám, hanem általában az ellenzéki politikával, ami ezt csinálja, hogy van egy nagyon fontos ügy, lásd oktatás, és addig sikerül megpakolni a legellenzékibb magszavazók elvárásaival ennek a politikai megjelenítését, amíg a 100 000-es tüntető tömegből az lesz, amit legutóbb láttunk, hogy ott voltak pár tucatnyian a Kossuth téren, és akkor szomorúan elmondták, hogy hát megütött minket, meg nem gondoltuk, hogy így lesz, most hazamegyünk, és majd holnap folytatjuk, és nem folytatják egyébként. Már nyilván fogják folytatni, lesznek majd még rendezvények, stb. De az nem folytatódik, mi tavaly ilyen tájt, vagy kicsit korábban megütötte a Fideszt, az nem folytatódik, mert azt kinyírták, hogy tényleg tömegek álltak elő azzal, hogy a tanárok, a mi tanáraink azok szégyen teljesen keveset keresnek, emeljétek meg. De az, hogy az intézményi pedagógiai program kapcsán már csak véleményezés jogköre maradt a tantestületnek, és a tankerület meg az igazgató mondja ki a végső szót, ez tényleg látjuk a tömegeket, akik megindulnak. Tehát, hogy vagy tényleg azon múlt a dolog, hogy most akkor 6 vagy 3 hónap a próbaidő a tanároknál, hogy ez nincs. Az van, hogy keressen többet. Mindenki ismer vékony pénzű tanárt, akinek külön órát kell adnia, vagy másodállást kell vállalnia. Tényleg azt gondoljuk, hogy keressen többet. De az összes többi a smanca. Azt külön szeretem, és akkor majd erről is lehet kommentelni, ezt külön szeretem, amikor az egyébként nagyon jól fizetett elit fővárosi középiskoláknak a tanárai állnak ki, hogy nem például róluk van szó, de hogy egyébként akkor most ez legyen így meg úgy. És tökre politika az egész. Mert úgy értem, hogy a politika azon, én nem fogok a politika ellen beszélni, mint tevékenység ellen, de hogyha azt állítom, hogy itt most egy ügy mellett állok ki, hogyha a második mondatom azt, hogy Orbán Viktor mondjon le, akkor nem fognak mellém állni ezen ügy érintettjei. Egyszer kimentek az egyházi iskolák képviselői, megjelentek ott a mindenféle logók, soha többet nem mentek ki. Ugye volt ez az ellenzéki közvéleményben nagyon jó, hogy bezeg a románoknál hányan tüntetnek. De most én azt ajánlom mindenkinek, aki ezt elmondta, hogy az erdélyi magyar sajtót el lehet olvasni, hogy mi történt a román tanártüntetésen, tehát nem egy számunkra dekódolhatatlan esemény. Én nem láttam frissen végzett lányokat szlampoetrizni, például a román tüntetéseken, nem pedig egy költőnemzet, nem sikerült a szlampoetrit, mint az ilyen ösztüntetés dolog berakni, illetve nem a végzős diákok csinálták. A román pedagógus szakszervezet, más Románia története a szakszervezetekkel, másképp volt a rendszerváltás, van egy ilyen, tehát más állapotban vannak a szakszervezetnek, a román pedagógus szakszervezet tüntetett. Mondták a miniszterelnök nevét, akit Romániában élő ember nem ismer, mert ugye 3 havonta cserélik, de alapvetően teljesen más hangulatú volt. Tehát amikor a kettőt összehasonlítjuk, amellett, hogy tényleg el lehet mondani, hogy Magyarországon nagyon rossz állapotban a szakszervezeti mozgalom, azt is el lehet mondani, hogy más típusú tüntetéseket szerveztek. Az egész pedagógus ügynek, úgyhogy én a par excellence magyar elit pozícióból jövök. Az egész tüntetés sorozatnak olyan elit hangulata volt végig. Volt az a kép a Telex címlapon, az így beleégett az agyamba, amikor volt az a roma származású rendőr, és ott ordítanak, és ott van a Hajnal Miki, akit nagyon kifejezetten kedvelek, de úgy néz ki, mintha egy angol magániskolának az ilyen prospektusából lépett volna elő, és ők ott vannak azzal a kislánnyal, és ordít a fülébe ennek a roma rendőrezredesnek, és az egésznek volt egy ilyen elidegenítő hatása ettől, és ahelyett, hogy erre valamilyen módon reflexió lett volna, ahelyett a noir valamiért itt is ott lett, ez mindegy, ez egy ilyen másik kérdés, és a slam poetry, pedig azért elég sok magyar vers van, amivel lehet tüntetni, és az egész ellenzéki lett. Egy mondatot nem mondott senki arról, amit nem azért kell mondani, szerintem is értelme van a pártellenességnek, csak azért, hogy kinyissák a saját ügyüket, a Nemzeti Pedagógus Kar elnöke mondott, de amúgy, hogy régen se volt jobb, vagy ez egy 30 éves probléma, amit most meg kell oldani, vagy már 30 éve várunk erre. És ehelyett az egész bele volt rakva, ahogy te mondod, ebbe a logós ellenzéki történetbe. Hát minden szereplőnek ez a jó, mármint rövid távon. Tehát az a baj, hogy ugye ezt fizetik ki a civileknél a finanszírozók,
ezáltal tud bekerülni az ellenzéki sajtóba, az ellenzéki politikus, és ez a jó a Fidesznek is. Tehát, hogy a Orbán Viktor nem attól tart, hogyha van egy ellenzéki tüntetés, ahol elmondják, hogy ő diktátor, ő attól tart, hogyha valami kiszámíthatatlan dolog történik, hogyha korábban nem látott szereplők indulnak meg és csinálnak valamit, ami nem kalkulálható. Hogyha olyan emberek lépnek be a vele kritikus pozícióba, akik korábban azt mondták, hogy ők nem politizálnak. Orbán Viktor ettől tart. Attól nem tart, hogy ugyanaz a nem tudom, Nagy Erzsébet, akit mindig látunk szavazatszámolni, mindig látunk a tévés politikai véleményműsorokban, megint fölment a színpadra, és megint elmondta, hogy már összeomlott az oktatás. Ettől Orbán Viktor nem fél. Igen, és a másik probléma ezzel az egész oktatás ügyel, hogy a Fidesz egy időben mondta ezt, hogy majd az Európai Unió múlik meg, hogy amíg nem kapunk pénzt, nem tudjuk kifizetni. Aztán nem tudom, emlékszel, Novák Katalin kiment ami szerintem amúgy ismételten nem értem, hogy a szereplők egy része hogy került oda, de maga nagyon ügyes politikai akció volt, amikor a pedagógus szakszervezetek a nyílt napon a Sándor palotába megpróbálták a köztársasági elnökkel beszélni. És ott Novák Katalin is elmondja teljesen számomra értetetlen rutintalansággal a harmadik mondat után, hogy igen, nem is az Európai Unió, nem a magyar költségvetésből meg kell oldani. Van ez a teljesen erős állítás, hogy ami szerintem a politikai alapállítás, nekem is hát az alapállítás, hogy van pénz erre a magyar költségvetésben, azért fizetjük az adót, hogy a pedagógusoknak ne ilyen rossz bérük legyen. És ehhez képest a Donát Anna, akiről minden mondjuk szintén egy pozitívumot is, kitalálja, hogy akkor majd ő az európai biztoshoz, már el is felejtettem, hogy már mennyi európai intézményhez fordult, hogy majd rakják be a kondicionalitásba, és akkor az ember ilyenkor úgy érzi magát, hogy az Európai Unió alapismeretek órának a jegyzetfüzetét képzeli el, hogy a kondicionalitásban hol. Hogy ez azért egy probléma szerintem, mert hogyha semmilyen vitánkat nem tudjuk lefolytatni a külföld nélkül, mondom ezt a Fidesz-szel szembeni kritikaként, akkor valójában akkor szűnik meg a magyar belpolitika igazán. Akkor nem marad semmilyen ügy, amit mi meg tudunk beszélni, hogy a mi költségvetésünkből mire költsünk. Hát meg akkor nem. Tehát akkor a magyar politikában nem léteznek a Fidesztől kívül álló szereplők. Nagyon érdekes volt megfigyelni azt a folyamatot. Pár éve kezdődött, amikor Orbán Viktor magyar személynevek helyett egyre több külföldit kezdett el mondani. Magyar települések, magyar szervezetek helyett tehát Brüsszel lett hirtelen, Európai Bizottság lett, Juncker, von der Leyen, Manfred Weber és társai. És vicces, mert ezek tulajdonképpen politikailag az ő korábbi szövetségesei voltak. Tehát, hogy Orbán Viktor fókusza oda került, és velük kezdett el csatázni, és tulajdonképpen az ellenzék azóta nem ér föl hozzá. És mintha ezt a helyzetet el is fogadta volna. Hogy akkor tulajdonképpen ki kell szaladni Brüsszelbe erőért, erősítésért, mintha nem látná, Lakner Zoli barátom szokott mindig hivatkozni arra az 1,9 millió emberre, aki még így is az ellenzékre szavazott, hogy tulajdonképpen, tehát hogy az még egy létező tömeg lenne, nyilván ma már nem annyian vannak, kevesebben, de hogy minthogyha nem gondolná a jelenlegi ellenzék, hogy neki egyébként van bármiféle bázisa ebben az országban, vagy ereje, hanem ez a, tudod, ez úgy sincs értelme a parlamentnek, de ugyanakkor kimegyünk tüntetni, mert kordon mondani, mert annak rohadtul van, és hogy de majd Brüsszel megmutatja ezeknek. És szerintem ez nem növeli a támogatást. Tehát szerintem ez nem egy szimpatikus, nem egy szavazatszerző opció, hogyha azt mondom, hogy vegyék el a pénzt, meg a szavazati jogot, meg büntessenek meg minket, mert a hétköznapi ember nem választja le magát azoktól, akiket megbüntetnek. Tehát az történne, hogy ide jönne valaki és fölképelni Orbán Viktor, szerintem még azt is a magyarok egy jó része zokon venni, mert a magyar miniszterelnökről van szó, de ott még érezni, hogy nem az én arcomon csattant. De a pénzt azt tőled meg tőlem veszik el. Akkor is, hogyha azt mondják, hogy Orbán Viktort jól megbüntettük. Hát ez szerintem kettő országnál folyik ez a pénz kérdés, hogy megkapják-e, nem Lengyel, meg Magyarország. Ha megnézzük a jog és igazságosság és a Fidesznek a közönkutatásban mért görbéjét, mind a kettőnek emelkedett. Szerintem akkor itt levontuk a következtetést, hogy az az álláspont, hogy a pénzt ne adják ide, politikailag sem a legoptimálisabb, amúgy pedig szerintem morálisan sem helyes, mert ez a pénz, ez nem egy ingyen pénz, amit az Európai Unió. Az nem egy jótékonysági intézmény, hanem ezért mi adunk cserébe, ezért vállaltunk kötelezettségeket. Most kicsit a
csak még egy liberalizmus témába, hogy sokszor az látszik, most nemrég megjelent, nem is tudom, aki kutatta, pont ilyen meleg kérdésekben volt egy kutatás, hogy mi az emberek álláspontja a melegházasság kérdésében, meg örökbefogadás, és hogy az elmúlt 10 évben hogy változott, és radikálisan minden korcsoportban, minden település szinten. Tehát nem igaz az, hogy Budapesten kívül az emberek, nem tudom, ugye én elvesztettem vidéken egy választást, tehát értek hozzá, hogy mit csinálnak meg. Minden település szinten. A orvosi marihuána kérdését, aminek egy 2 évvel ezelőtti kutatása van, ott is elég közel van a támogatottsága. És a legtöbb ilyen úgynevezett liberális ügynek, amit a szónak az ilyen karikatúraszerű értelmében úgy értünk, elég jelentős társadalmi támogatottsága van, mégse mondja ki senki, mi se kellően szerintem, tehát ebben van önkritika is, hogy ez miért lehet szerinted? Magyarország e tekintetben egy modern nyugati állam, kultúrafogyasztásában, gazdasági megoldásaiban is. Tehát, hogy azért a modern nyugati szélső jobboldal az például nem homofób. Már jó régóta nem az. Se Ausztriában, se Hollandiában, hogy évtizedes példákat mondjak, de egy csomó hasonló példám van még. Tehát, hogy egész egyszerűen pláne mondjuk az iszlamofóbiával összerakom, akkor az jön ki belőle, hogy se a melegeket, se a zsidókat nem utáljuk, mert szövetségeseink egy másik harcban, ezt mondja a nyugati szélső jobb oldalon, és ugye Magyarországon is egyébként ebből a megokolásból szerintem ez rend, sőt, tovább megyek, ugye hogy szoktad hívni leves betű tészta? Betűleves. Betűleves. Hogy ott is a törésvonal az középen van. És nem úgy néz ki párpolitikai alapon, hogy az összes betűt utálja az egyik és szereti a másik, hanem bejött középre. Hát már szegény Gulyás Maci sem elég elfogadó, ha jól láttam az egyik ilyen felkérdezésben. Tehát, hogy hogy nem homofób a vidéki ember, olyan tartalmakat néz, olyan dolgokkal találkozik, jóval nyitottabb egyébként, neki sokkal szélesebb a horizontja, mint mondjuk volt 30-40 évvel ezelőtt. Tehát neki ez tök oké. Orvosi marihuana dettó, ott ugye van egy tragédia is emögött, tehát hogy azért a biofű, meg ezek a hasonló pancsolások, azok sajnos e tekintetben is kinyitották az ajtót. Tehát hogy azért sem fél tőle, mert az, aki 20 éve, meg 30 éve még mindenféle pancsolt borokat, meg illegális pálinkákat ivott, annak egy jó része az most ilyen vegyi keverékeket szív. Ergo nem fog félni annyira a füves cigitől sem, mert ismeri. A kettő nem ugyanaz, ezt szögezzük le, csak azt akarom mondani, hogy habitusban ez is számít. De hogy igen, ez van, és a valóság érzékelése e tekintetben szerintem nem helytálló mondjuk az ellenzéki nyilvánosságnak, amikor máshova teszi ez ügyben a hangsúlyokat. De pont ezért lenne nehéz erre mondjuk politikát alapítani. Mert ennek egy jó részét... Hát, Milo Yiannopoulos, közhelyes példa, de hát mennyivel korábban állt elő valaki, aki tényleg, tehát irritáló módon rakott ki elénk valamit, ami egy... Mindene irritáló volt, a szélső boldalisága, a homoszexualitása, minden része irritáló volt. Igen, igen. De tanulsága volt az az ügy, szerintem az alt-right működésének keresünk, hogy őt be tudta vonzani, tehát neki ott már helye volt. Egy 10 évvel korábbi republikánus pártban rohadtul nem lett volna helye. És ez nálunk is működik. Tehát, hogy lesznek vállaltan meleg fideszes politikusok, meg közszereplők. Ez működni fog. De érted, az én Kocsis Tibó haveromat is, miután coming out-olt, nem tiltották ki az országból. Jelen van. Mert ő egyébként pont az a fickó, aki szerintem a NER-rel is a tekintetben kompatibilis lenne, hogy az égvilágon semmi, hogy mondjam, a NER számára fontos értéket nem sért az ő létezésével. De szerintem nagyon sok olyan dolgot viszont elfogadunk társadalmi igazságnak, mint a Fidesz állít, ami valójában nem társadalmi igazság. Nekem az egyik kedvenc ilyenem, amit remélem lesz lehetőségem sokat beszélni. Tehát Magyarországon azoknak az embereknek, akiknek nincs gyerekük, agyérfasz közeli állapot van abból, hogy folyamatos nyomasztás, kioktatás, és ez egy létező társadalmi valós dű, amit ezek az emberek éreznek. Ezer ok miatt nincs valakinek gyereke, magánügy, nem várja el senki, hogy a köztársasági elnök meg a miniszterelnök a magánéleti döntéseit minősítse, és én nem értem, hogy ez mondom, önkritikus is vagy volt, mert én szeretnék majd erről többet beszélni, hogy ez a dű, ez miért
miért nem jelenítjük meg? Ez egy jogos probléma. Hát az tök rendben van, hogy minden születendő gyermeknek anyagi támogatást adnak, hogy ezek milyen, meg hogy hogy kerül bele a 30 éves korhatárról, mert szerintem lehet beszélni. De az, hogy, és ez nem is egy anyagi kérdés, hogy tiszteletet érdemelnek azok az emberek is ugyanannyira, akinek nincs gyerekük, ez szerintem egy radikálisan a jelenlegi rendszerrel ellentétes állítás, és liberálisnak is lehet akár tekinteni. Hát igen, pláne, hogy ennek van egy olyan alapja, ami szerintem nem feltétlenül jó, de hogy egy olyan világot élünk, ami magányosít, ami meggyőz téged arról, hogy nem is kell feltétlenül elköteleződni, mehet előre nagyon sokáig úgy az életet, hogy nincsen senki benne, akit komolyan vennél. Ebből biológiai okokból is következik, hogy jóval később lesz, ha lesz egyáltalán gyereked. Nem biztos, hogy te döntöttél erről, és nem pedig az a világ, ami körülvesz. De ez attól még egy olyan tény, amit nem kellene az államnak szankcionálnia. Sem a közterviselésen keresztül, sem egyáltalán úgy, hogy miként beszél rólunk polgárokról. Hogy akkor hogyan minősít téged. Nagyon nehezen lehetne szerintem azt okosan megépíteni, de szerintem lenne ráfogadó készség, amikor valaki kiáll és azt mondja, hogy én úgy döntöttem, hogy nem lesz gyerekem, és akkor ebben nem valami önző rohadékot fedez föl a közvélemény. Sőt, akár hogy azt az állítást tegye, hogy őt nem kéne ezért különböző módokon büntetni. Szerintem az emberek, akiknek gyerekeik van, egy jelentős része is azt gondolja, hogy senki nem kéne ezért, hogy mondjam, ilyen... Jó, mondok egy nagyon hülye és nagyon távoli példát erre. Bizonyára emlékszel, bár te még nem real-time nézted az X Akták című sorozatra. De. Az... Lehet, hogy már ismétlés volt, azért, de emlékszem mert, a én tudom, hogy én a 90-es évek közepén a kollégiumban akkor néztem, amikor az futott, te akkor még egészen nem, akkor még nem. Az X Aktákban Mulder, Fox Mulder, ugye David Duchovny vagy Duchovny, sose tudom, hogyan ejti rendesen a nevét. Tehát ő az, aki minden részt azzal kezd, hogy Scully, szerintem ezek UFO-k, onnan jöttek fel. Scully. Még ő sem meri, mármint ennek a színésznek sem merik a szájába adni azt a mondatot, hogy ateista vagyok, hogy nem hiszek Istenben. Mert az Amerikai Egyesült Államokban a 90-es évek elején, amikor ez a sorozat forgott, az túlságosan megosztó, elidegenítő effekt lett volna, ha azt mondja, az ember, aki tényleg azt feltételezi, hogy repülő csészhajak, meg kizöld emberkék jönnek onnan föntről, és nem pedig valami misztikus, több ezer éves vallásnak a főszereplője, még ő sem merte ezt mondani. Tehát, hogy az szerintem egy iszonyú nagy vállalás lenne a Magyarországon, hogy valaki beleálljon, hogy a családbarát kormánnyal szemben, melynek legutóbb alternatívája még egy 7 gyermekes keresztény konzervatív családapa volt. Tényleg most nem beszélek arról, hogy ennek a 7 gyereknek jó volt-e, hogy őket állandóan oda citálták-e, vagy sem. Hát jobb volt, amikor eltalálta, hogy 7 és nem 6, az segítették. De az rosszabb volt, amikor ott kellett állni mögötte a vereség pillanatában. Szóval, hogy ide behozni azt, hogy a pozitív módon beszélni a gyermektelenségről, miközben hogy a bulvár is azzal van tele, hogy nők vagy párok mit tesznek meg azért, hogy gyermekük legyen, hogy milyen tanácsokat adnak ennek kapcsán. Szerintem ez egy nehéz helyzet, de nyilván, ha a számokból indulok ki, akkor itt van, itt képviselet nélkül van egy fontos, hát nem mondanám, hogy társadalmi csoport, mert nem csoportként működnek, de sok ember. Igen, és akkor rátérve egy olyan témára, amit azért mindenféleképpen be akartam hozni, hogy azok az emberek felháborodjanak, akiknek a felháborodása szerintem mindkettőnknek pozitív, a Covid. Igen. Hogy volt a Covid, véget ért, lehet arról vitatkozni, hogy helyese helytelen, de nem beszélünk róla azóta, tehát teljesen megszűnt. Amúgy, ha megnézzük az irodalomban nem, tehát akik író emberek, azok nagyon sokan írnak prózalíra arról, hogy milyen volt a Covid, és szerintem ez a feldolgozásnak az első fázisa, de itt társadalompolitikailag nem beszélünk róla. Volt egy vita arról Magyarországon, mint minden országban, hogy a lezárások mértéke mi a helyes, és volt egy oltással kapcsolatos vita. Most az oltást szerintem egy pillanatra elengedhetjük, mert az egy másik dolog, egy teljesen számomra sokkal nehezebben
sokkal nehezebben átélhető ott az árnyalatok álláspontja. Én abban a, lehet, hogy a tudományhívésnek a problémájába esek, de én azt gondolom, hogy ott jól vizsgázott a tudományos közösség, de volt a lezárások kérdése. Na most ez egy rendkívül komplex dolog, hogy mi volt, más ország hogy csinálta, mi hogy volt. Nekem egy, nem is feltétlenül veled kapcsolatban, csak van egy kritikám azokkal kapcsolatban, akik azt mondják, hogy nagyon rossz volt a lezárásoknak a időzítése. Ugye részben a politika, amikor Orbán Viktor erről döntött, vagy bármelyik más miniszterelnök, akkor információ hiányban volt. Tehát nem tudjuk elvárni, hogy a jelenlegi információkból visszakövetkeztetünk, hogy akkor mi volt a helyes döntés. Ez az egyik. Szerintem akkor azokból az információkból nem tudom, hogy lehetett volna-e másképp eszű döntést. De mi ez az akkor? Tehát mikor van az akkor? Mondjuk volt ilyen, nemrég néztem vissza, hogy elmondták, hogy nem lesz iskola bezárás, és két napon belül 48 óra se telt el, és bejelentették, hogy teljes iskola bezárás van. Csak a kettő között az volt lett az európai konszenzus körülöttünk, hogy be kell zárni az iskolákat. És azért ebből aztán Magyarország nem egy sziget, tehát nem lehetett... Ez de ez már... 2020 április. Igen, ez most a legelejéről beszélek. Igen. Ez az egyik. A másik, hogy szerintem nagyon sok dolgot írunk a tudományos közösségnek a problémájának, ami valójában egy média probléma volt. Tehát senki a valódi tudósok közül, meg akik azóta ezzel foglalkoznak, nem gondolták, hogy egy Merkeli Béla nevű kardiológus, meg egy addiktológus, meg egy pulmonológus, meg nem tudom még kik szakértettek a médiába, azok valóban érdemben hozzá tudnak szólni a koronavírusról szóló nemzetközi tudományos diskurzusból. Ők csak a magyar, az a magyar média problémája volt. Nekem is volt kedvenc szereplőm, dr. Mangó Gabriella. Nem emlékszem. Dr. Mangó Gabriella háziorvos, aki a Covid-ba úgy jelentkezett be, hogy írt róla egy talán drámát, ilyen csasztuskákat. Aztán később arra gyűjtött pénzt, hogy forgathasson egy filmet a transznemű gyerekéről. Tehát, és a kettő között nagyon érdekes dolgokat mondott. Mindegy. Ha már film, van az egyik korai Tímár Péter film, Mielőtt befejezi röptét a denevér, azt láttad? Nem láttam. Nem baj, ha spoilerezem neked? Nem. Arról szól, hogy van egy tizen kevés éves srác, aki, és valós eseményeken alapul, az osztálytársnőjét megkér iskola után, hogy nem lehetne inkább, maradhatna náluk, vagy lakhatna náluk, és visszafejti a történetet, hogy őt az édesanyja egyedül neveli, egy panelben, ez a nagyon-nagyon szépen van ábrázolva ezt a kettejük között a konyhában a neoncső, ami elválasztja őket, és az asszony, a munkai megismerik egy ilyen férfivel, aki nagyon lendületes, nagyon karizmatikus, nagyon irritálóan, zavaróan az, de a nő, aki nagyon egyedül van, ennek örül. Egy idő után a férfi oda költözik hozzájuk, és elkezdi zaklatni a srácot. Az szól az anyjának, az a fürdőszobában történik a dolog, az kidobja a fickót, aki elkezd pár hét múlva újra járni a nő munkahelyére, bűnbánóan, virággal, egyebekkel, és a srác egyik nap arra megy haza, hogy a fickó megint ott van. Most nagyon zanzásítva mesélem a sztorit, és mondani, próbálja mondani az anyjának, hogy de hát ami történt, és az anya azt mondja, hogy engem már nem érdekel, hogy mi történt abban a kurva fürdőszalva, nem akarok erről többet hallani. És szerintem ez egész lezárás, meg Covid ügyjel így van most a közvélemény. Hogy így valahol ott van a fejében, hogy valami egészen fura dolgot műveltünk magunkkal, meg egymással, és lehet, hogy ennek lennének tanulságai, meg erről lehetne beszélni, de nagyon-nagyon rossz élmény lenne nekem azt átélni. Csináljuk úgy, mintha nem történt volna meg. Én szeretném hinni, hogy ez nem azt jelenti, hogy mostantól kezdve bármikor, hogyha a WHO bejelent valamit, akkor leáll a világ. Szerintem erre most egész egyszerűen pénzünk sincsen. Akkor volt, konjunktúra tetején voltunk. De hogy mennyire nem foglalkozunk ezzel, Újhelyi István, LP képviselő, aki hát nem vádolható azzal, hogy fideszes lenne, és különösebben laposföldesnek sem mondható. Erről majd azért mondanék két szót külön is, erről a jelzőről. Ugye ő kiderítette, és ebbéli minőségében nagyon-nagyon magányosan egyedül eljárva, senki nem segített neki, hogy a magyarországi koronavírus halottak listáján még olyanok is szerepelt, olyan is szerepel, aki például öngyilkos lett. De úgyhogy volt egy pozitív koronavírus, igen. Vírus tesztje is ezt követően. Hát ahogy a briteknél kiderült, hogy a busz elütötte, de korábban pozitív. Na most, Péter, az hogy van, hogy utána nem álltak föl a fact-checkerek, a szakértők, az újságírók, hogy elnézést, akkor itt valami nem volt rendben,
Én már meg sem kérdeztem erről senkit, ami spontán visszajött válasz az, hogy jó, de biztos olyan volt, akit meg nem, olyan, meg olyan is volt, akit nem írtak föl, már több is volt, ezért aztán ne inkább ne beszéljünk róla, hogy mi történt abban a kurva fürdőszobában. És én hiába próbáltam ehhez differenciáltan hozzáállni. Tehát én arról cikkeket írtam, meg tévében elmondtam, hogy én beoltattam magam, legyünk már ezen túl. Semmit nem ért. Tehát, hogy én ugyanabban a fakban vagyok, mint azok, akik azt gondolták, hogy mikrocsipet adnak be az oltással. Tehát, hogy ez ügyben az égvilágon semmi distinkciót nem sikerült tenni. És hát szerintem azt viszi magával, például csak, hogy maradjunk a magyaroknál, a magyar közé, a magyar társadalom, hogy mostanra döbbentek rá azok a sajtómunkások, akik ezzel nagyon nagy klikket, tehát nagyon nagy elérést generáltak. Azok a politikusok, akik ezzel akartak kormányt buktatni, hogy ezt az eszközt teljesen elvesztették, hosszú távon sem tudnak már riogatni és még egyszer így beindítani bármit, és a Fideszen nem látszik semmi. Hát ugye azok az amerikai példák, amiket egyébként akar használni az ellenzéknek, vagy az ellenzék egyes pártjaidnak tanácsadó, écesgéberek zöme, hogy akkor az ott működik, itt is jól lett. Az itt is. Tehát, hogy amikor azt gondolták, hogy ahogy dr. Fauci képes volt arra, hogy megfelelő pánikkeltéssel, vegyes lezárásos izével Donald Trumpot belebuktassa a koronavírusba, nálunk megboldogult dr. Falus Ferenc lesz az, aki erre alkalmas. Csak jól meg kell ijeszteni az embereket. Meg hogy majd bemennek az újságírók a kórházakba, lefotózzák a haldoklókat, és az emberek azt mondják, hogy Orbán borzalmas. És azt az alapvető különbséget nem látták, hogy Fauci az amerikai kormányzaton belülről, közhatalommal eljárva, minden nap adott esetben a Trumppal közösen, vagy előtt utána sajtótájékoztatót tartva, az amerikai Egyesült Államok vezetése nevében mondta azt, hogy emberek nagy a baj, és mutatta be mindenkinek, hogy nem alkalmas az elnök arra, hogy ezt megoldja. A említett Falus doktor nem bántani akkor, nem is él már szegény, de az összes többi ilyen vírusceleb, az meg az ellenzéki buborékban létezve adta ezt elő, és hiába volt nagyon sok kattintása, fideszes szavazót egy darabot nem győzött meg arról, hogy mostantól ne Orbán Viktorra szavazzon. Hát más lett volna a helyzet, hogyha Müller Cecília öntudatra ébred egyik nap, és úgy pattan ki a kaspóból, hogy azt mondja, hogy emberek, Orbán Viktor nem tudja ezt a helyzetet kezelni. Hogy nézzék meg, hogy dr. Kásner Miklóst a hetek óta nem látták sehol, mert... Hát főleg az egészségügyi államtitkárt. Mi Igen. vagyunk az egyetlen ország, ahol az egészségügyért felelős politikusnak a nevét a koronavírus alatt nem hallottuk. Igen. Tehát, hogy egy csomó ilyen kritikával lehetett volna élni, de ugye ez tehát nem belülről jött, hanem ugyanazokon a felületeken, ugyanazoktól a szereplők, tehát bocsánat, Falus Ferenc, tényleg nem mondom többször, ő az egyik ellenzéki főpolgármester jelölt volt. Egy politikus Facebook profillal. A szereplők nagy része, ahogy ha Nagy Erzsébet egyszerre pedagógus, szakszervezeti vezető és egy ellenzéki közszereplő, úgy ezt el lehetett mondani az akkor szereplő víruscelebek jó részéről is. Az újságírókról nem is beszélve, nem is értem, miért gondolták azt, hogy ők hirtelen a szakmaiság és a tudományosság közvetítői lesznek úgy, hogy előtte és utána is csak arról beszéltek, hogy Orbán Viktort le kell váltani. Szerintem nagyon rossz tett. Igen, tehát én nekem van egy példám, és ez egy brit példa, visszatérve az oltásokhoz. Egy időben emlékszünk arra, hogy az AstraZeneca-ról elterjedt, hogy trombózist okoz. Ja. Elmondta a brit hatóság, ami bevizsgálta a vakcinát, hogy nem okoz nagyobb arányba trombózist, mint a fogamzásgátló tabletta, és ugyanúgy lejöttek ezek a hírek, és utána semmilyen korrekció nem volt a tekintetve, hogy nem okoz az AstraZeneca trombózist. Most már azért elég idő eltelt, hogyha ez súlyos, rengeteg esetszámba trombózist okozott volna, az titokba tarthatatlan lett volna. És ezer ilyet lehet mondani. Én arra relatív büszke vagyok, hogy soha nem mondtam olyat, hogy most ki kéne nyitni, le kéne zárni, őket be kéne zárni, őket ki kéne nyitni a koronavírus alatt. Egyszerűen azért, mert tudtam, hogy nem rendelkezek kellő információval. De azokat a konzekvenciákat nem lehet levonni? Például, hogy aki azt mondta, hogy vezessük be az idősek vásárlási sávját a boltban, az hülyeséget mondott? Nem tudna kiállni egyetlen fővárosi vezető sem azt mondani, hogy elnézést, hogy az embereket kizártuk a Margit-szigetről, abban nem volt igazunk.
hogy azok az újságírók, akik komplet listákat tettek közzé, hogy miket halmozzon föl az ember, és ott szerepelt az első helyen a WC papír, hogy legalább az ne rihi-röhizzen utána az ember, hogy jaj, és akkor megint mennek WC papírt venni. Hát csezd meg, te adtad a listát, hogy mire van szükség. Ott volt benne a tábori gázégőtől kezdve az elsősegély doboz. Tehát, hogy ne hülyeskedj. Hát igen, mindenkiből ez az intergenerációs túlélték Budapest ostromát trauma előjött, és ez egy, szerintem ez bizonyos szempontból emberek csak kiírták magukból, amik ilyen átlag állampolgárként kijönnek belőlük, de nem is csak ez, hanem az egy nagyon súlyos felelősség szerintem, hogy mit kezdünk azokkal, és erre a laposföld hívést említetted, akik nem reagálnak rögtön. Na most én szerintem a kötelező oltás indokolható. Az egészségügy, sokat foglalkoztam a szociális szektorban, a szociális szektoros Facebook csoportban, ezért tudom, hogy vannak 150-ek, akik el fogják mondani, hogy én meg akarom őket gyilkolni. Szerintem rendben volt, hogy az egészségügy szociális szektorban kötelező oltás van. Ennek ellenére az, hogy amikor voltak ezek a lezárások, meg maszk, és akkor egy idős néni följött a villamosra maszk nélkül, és elmondtuk, hogy ő milyen egy szörnyű ember, és ilyen megszégyenítésre kihelyeztük a Facebookra, az egy rossz dolog volt, és mutatta azt, hogy az egész átment egy idő után, lehet, hogy ez is érthető, és ennek ilyen az emberek egyszerűen így működnek egy hisztériává. Az egészségügyi dolgozók kötelező oltásával kapcsolatban nekem annyi kérdésem lenne, vagy felvetésem, hogy ha ellenzik a kórházakban dolgozók, meg a házi orvosi rendelőkben dolgozók, szakrendelőkben dolgozók azt, hogy ők megkapják ezt az oltást, akkor mondják el, hogy mi a baj vele. Tehát az úgy nem megy, hogy ne legyen kötelező az oltás, nem, itt nem álljunk meg. Én csak annyit tudok erről, amit egy laikus tudott, aki ezt elolvasta. De akkor, doktor úr, mi a baj az oltással? Ha nem akarja fölvenni, akkor álljon ide és mondja el. Tehát ne legyen ez, én a szakszervezeti világban is a legjobban a potyautasokat utálom. Tehát, hogy menjen a szakszervezet és járja ki nekem a kollektív szerződés, mert az rám is fog vonatkozni, a béremelés, mert rám is fog vonatkozni, ugyanígy, hogy ne legyen kötelező az oltás. Oké, de akkor álljál oda és mondd el, hogy szerinted mi a baj vele? Tessék elmondani, előadni, mert te vagy az egyetlen, aki ehhez még ért is, hiszen egészségügyi dolgozó vagy. Lezárások meg az újságírók kapcsán meg azért tudod, szóval amikor a sajtóigazolványt lobogtatva, mert neki szabad, kimegy este az utcára, és megzálja az embereket, hogy akkor kellőképpen közel maradt a kutyasétáltatás közben a házához, hogy akkor megcsinálja az interjút a fölháborodott emberekkel a parkban, hogy mások túl közel jöttek hozzá. Az emberrel, aki a parkban van, de a kedvencem az volt, hogy én Zuglóban lakom a Városliget mellett. És ment a nagy vita, Karácsony Gergely vitatkozott Fürjes Balázsral, meg Horváth Csabával, hogy kinek van joga lezárni a Városligetet, mert nagyon le kéne zárni a Városligetet. A Margit-szigetet szerencsére lezárta a felelős főpolgármester, de a Városligetet is le kéne. És ez a három ember addig vitatkozott, amíg szólt valaki, nem tudom, bejött a takarítónő, és felmosás közben oda vetette, hogy de hát nincs is kerítése, vagy nem tudom. Tehát a Városligetet nem tudod lezárni, mert az nem egy sziget, vagy félsziget, ami... És tudod, mit csináltak? Kiküldtek egy hangos beszélős autót, egy rendőrautót, ami föl lejárkált a Ligetben, az egyetlen helyen, ahova ki tudtam menni, és normálisan éreztem magam, hogy kérjük, ne menjenek ki a Városligetbe, ne veszélyeztessék családjaik, embertársaik egészségét. Az embereknek, akik már kint voltak a Városligetben, mondta, hogy ne menjen ki. Ez a legrosszabb rendőrvicc. És nem mondunk semmit ma arról, hogy ez lehet, hogy nem volt indokolt. Nem szabad csak. Ugye a kedvencem ez a, akkor még nem lehetett tudni. Akkor miért hülyéztél le, amikor én ezt mondtam? Mondom, én itt a kormányzati részben azt gondolom, hogy... Én a döntéshozói felelősségről beszélek, legyen az kormányzat vagy önkormányzat. Értem. Azért volt ez a svéd modellvita, amit egyáltalán nem értek, mert nem pontos, megpróbáltam megnézni, hogy Svédországban mi történt. Ez egy nagyon bonyolult dolog. Én most megnéztem erről a különböző tanulmányokat, és nagyon nehéz ezt, nagyon sok idő kell még, hogy ezt ki tudják következtetni, mi volt helyes, helytelen, mert olyan országokban, ahol nagyon erős lezárás volt, vannak néha kiugró halálozások, de vannak néha olyan országokban is, ahol nagyon gyenge lezárások voltak, és a kettőnek nagyon nehéz bármilyen egyszerű korrelációt. De hát itt van egy újhelyi paradoxonunk, amit említettem, hogy nem tudjuk, hogy az adott országokban ki az,
aki koronavírusban elhunytként van számon tartva. Önmagában az idő a kapott pozitív teszttől a halálesetig az a legkülönbözőbb módon változhat. Tehát az egyiknél 4 hétig tartják azt, hogy abba halt bele, a másiknál meg forever. Tehát, hogy, és nálunk is az utóbbi volt. Én írtam erről egy cikket, hogy kedves miniszterelnök úr, legyen kedves most már levenni a listájáról. Hogy én 2-szer voltam koronavírusos. És hogy én ezekből meggyógyultam. Tehát, hogyha most nekem bármi bajom lesz, azt magamnak csináltam, vagy valami más történt. Jó? Tehát, hogy én ne abba legyek benne. De hadd mondjak valami generálisat ennek kapcsán. Hogy én az ukrajnai háború kitörése óta nem beszéltem és nem írtam nyilvánosan a koronavírusról. Ez most egy kivétel, mert megkérdezted, de magamtól nem fogok. 2 okból. Az egyik, hogy én azt látom, hogy igazából a járványt, azt egyfelől az Omikron, és a karanténfáradtság, stb. Tehát, hogy a veszély csökkenése és a vonatkozó erőforrásoknak a csökkenése okozta. Másfelől meg az a tény, hogy a politika, a sajtó és tehát ezek is kaptak egy új, sokkal fontosabb és valódi feladatot. Egy háborúval kell megküzdeni. Mi magunk is az erőforrásainkat minden szempontból ugye annak mentén osztjuk újra, hogy használjuk föl. És én is belementem abba, és ezt én vállalom, abba a konszenzusba, hogy akkor én nem beszélek arról, hogy mi történt abban a kurva fürdőszobában, nem lehet így élni. Ha nekem az a kritikám az ellenzéki nyilvánossággal kapcsolatban, hogy naponta elmondja, hogy ez egy élhetetlen diktatúra, miközben látom rajta, hogy tök jól van benne, Wangmesternél eszik, meg Tájföldön nyaral, akkor én magam se ragadjak bele abba, hogy milyen szar volt nekem, hogy tényleg nagyon rossz volt nekem a karantén alatt, hogy nem mehettem, hogy anyámat nem láttam 1,5 éven keresztül, az egyedül töltött ünnepek, stb. Szóval, hogy nem reciklálhatom ezt újra és újra, hanem akkor nekem is kell valamit kezdenem azzal, amiben most vagyunk, és azt élni. Tehát én azért nem szoktam erről beszélni, és tényleg nem akarom újra a fejemre húzni, vonni azoknak az egyébként e tekintetben elképesztően rossz minőségű embereknek a dühét, ártó haragját, akik végre megint azt érezhetik, amiért nagyon szerették a koronavírus idejét, hogy ők az okosak, ők a tisztességesek, és ők az erősek. Utolsó gondolatom ehhez. Az ellenzéki sajtónak az egy nagyon régóta hiányolt, és a koronavírus alatt megtapasztalt élménye volt, hogy megint számít, hogy mit írnak. 2019-ig, 2020 elejéig az ellenzéki sajtó az döglődött. Már nem beszélünk erről, de hát olyanokkal próbáltak klikkelésre bírni embereket, hogy ilyen pohóc videókat csináltak, bekenték az arcukat Nutellával, meg mindenféle hülyeségeket írtak, hát az egész ilyen klikvadász címadás is akkor indult, mert hogy nem volt, a 2018-as választás után nem volt relevanciája ezeknek a szereplőknek. És a koronavírusban picit ezt is visszakapták. Mászta azóta ez megint elmúlt, persze. Köszönöm szépen. Szerintem abból a szempontból jó volt, hogy kicsit beszéltünk erről a traumatikus időszakról. Én nekem ez egy ilyen új hobbim lett, nem tudom, ezt már a Rézannával is volt ilyen, meg most veled is, és köszönöm szépen, hogy beszéltünk. Köszönöm.